Ismerem Giorgia Meloni miniszterelnök asszonnyal, nagy örömmel beszélek vele, hogyha erre módom lesz. Azt hiszem Tajani külügyminiszter úr keresett, és talán őt vissza is kell majd hívnom, és nagyon remélem, hogy mielőbb lesz módom Meloni miniszterelnök asszonnyal beszélni. Egyrészt Olaszország egyik kedvenc országom, és nagyon-nagyon szoros, baráti viszony van az olaszok és a magyarok között, történelmi okokból és egyébként is, és szeretnénk majd még jobban kiaknázni a gazdasági, kulturális, egyéb kooperáció lehetőségét. Másrészt pedig személyesen is szívesen találkoznék a miniszterelnök asszonnyal, hiszen ő fantasztikus dolgokat ért el a semmiből, és egy olyan országba tudott, most nem belemenve az olasz belpolitikában, stabilitást hozni, ahol azért az nem volt jellemző nagyon sokáig. És úgy tűnik, hogy az olaszok úgy gondolják helyek közül, hogy jól végzi a munkáját, de nem is ebből az okból kifolyólag, hanem egyébként is nyilván egy nagyon fontos országról van szó, az Európai Unió egyik legnagyobb és legerősebb tagállamáról, úgyhogy nagyon szívesen fogok vele találkozni. És még egyszer azt mondom, hogy azért, mert valakinek jó volt a személyes viszonya Orbán Viktor miniszterelnökkel, attól még nyugodtan lehet a mi személyes viszonyunk is jó. És gondolhatunk nagyon sok hasonlót a világról, és dolgozhatunk a két csodálatos ország további fejlődése érdekében, úgyhogy itt vagyok, és nagyon szívesen megyek Rómába, és szívesen látjuk a miniszterelnök asszonyt Budapesten, vagy bárhol Magyarországon. Köszönöm szépen!